Szabó Lőrinc, Lóci óriás lesz. Veszekedtem kisfiammal, mint törpével az óriás. Lóci, ne kalapáld a bútort! Lóci, hová mégy? Mit csinálsz? Jössz le rögtön a gázre zsóról? Ide az ollót nem szabad! Rettenetes! Már megint ledobtad az erkéről a mozsarat. Hiába szíttam, fenyegettem, nem is hederintett rám. Lépcsőnek használta a könyvespolcot egész délután. A kaktusz bimbóit lelírta, és felboncolta a babát. Most nagyobb vagyok, mint te, mondta, és az asztal tetejére állt. Nem bírtam vele. Tönkre nyúzott, de azért tetszett a kicsi. S végül, hogy megrakni ne kelljen, leültem hozzá játszani. Legugoltam és az óriásból negyed órára törpe Mi lenne, gondoltam, ha mindig lent volnál, ahol a gyerek. És ahogy lekoporodtam, úgy kelt fel rögtön a világ. Tornyok jártak, keltek körülöttem, s minden láb volt, csupa láb. Megnőtt a magas, a messze, s csak a padló volt enyém. Mint nyomorult kis rab mozogtam a szoba börtönfenekén. És ijesztő volt odalentről, hogy olyan nagyok a nagyok, s mindent tudnak. És erősek, és én gyönge, és kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázott, horihorgas, fál emelt, föl, föl, mint az első hajóst, ki egek felé szányra kelt. És lassan elfutott a mérek, hogy mégsem szállok, nem növök. Feszengtem, mint kis észre sem vett rab a nagy falak között. Tenni akartam, bosszút állni, megmutatni, hogy mit tudok. Negyed óra, és már mindenkit gyűlöltem ki, elnyomott. Gyűlöltem, ó, hogy meggyűlöltem. És ekkor zsupsz egy pillanat. Lóci lerántotta az aprost, s már iszkolt, tudva, hogy kikap. Felugrottam, te kölyök! Aztán. No ne félj, mondtam csendesen. És magasra emeltem, hogy nagy, hogy óriás legyen.